Valóban mi vagyunk az elsők? A kérdés, amely felforgatja az emberi önképet. Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon egy meglepő, de annál izgalmasabb gondolatkísérletet vizsgálunk meg. Mi van, ha nem mi vagyunk az első ipari civilizáció a Földön? Kérlek, maradj velem, aztán írd meg a véleményed a kommentek között. Vajon tényleg minden velünk kezdődött? Ez a kérdés elsőre úgy hangzik, mintha egy science fiction regény borítójáról szöktettük volna, vagy egy összeesküvés elmélet fórum mélyéről csúszott volna át ide. De a meglepő valóság az, hogy a tudomány ma már komolyan képes kezelni az efféle felvetéseket. Legalábbis akkor, ha megfelelő módszertannal, tudományos szűrőn keresztül vizsgáljuk őket. Mert igen, az az elképzelés, hogy lehetett már egy civilizáció előttünk, amely elérte az ipari fejlődés valamely fokát. Nem bizonyított, de nem is teljesen abszurd. Inkább egy gondolatpróba, egy hipotézis, amit a Föld múltjában hátrahagyott nyomok alapján lehet értékelni. Ezt hívják Silur-hipotézisnek. Na de tényleg, miért gondolná bárki, hogy esetleg nem mi vagyunk az elsők? Nos, azért, mert a tudomány jelenleg egy igencsak szűk adatbázisból próbál általánosítani. Vegyük például a híres Drake egyenletet. Ez egyfajta űrbéli népszámlálásra tett kísérlet. Megpróbálja megbecsülni, hogy hány intelligens, technológiai szintre jutott civilizáció lehet a galaxisunkban. A képlet szorzó tényezői között szerepel például a csillagok száma, a bolygók száma, a lakható világok aránya, az élet kialakulásának valószínűsége és az intelligens élet fennmaradási ideje. De van itt egy kis baj. Mindegyik tényező közül csupán egyetlen egyhez van adatunk, a sajátunkhoz. Egyetlen planéta, egyetlen példa. Ez statisztikailag siralmas minta. Az, hogy az élet kialakult nálunk, csak annyit jelent, hogy itt lehetséges volt, de nem árul el semmit arról, hogy mennyire valószínű másutt. És főleg nem mond semmit arról, milyen gyakran fordul elő, hogy egy bolygón az élet nem csak megjelenik, hanem el is jut egy technológiai, ipari szintre. Ezért lenne óriási jelentősége, ha valahol máshol is felfedeznénk életet, vagy civilizáció nyomát. Azonnal dupláznánk az adatpontjainkat, és már is sokkal pontosabban tudnánk becsülni az arányokat. Na de mi lenne, ha ezt a még egy példát nem egy távoli csillag alatt találnánk meg, hanem itt a Földön? Mert ha itt kétszer is megtörtént, ha az élet, vagy akár a civilizáció kétszer is kialakult, az azt jelenteni, hogy a folyamat nem csak lehetséges, hanem valószínű. És most kapaszkodj meg, lehet, hogy ez már majdnem megtörtént. Egy ősi ausztrál cirkonkristályban találtak egy parányi szénzárványt, amelynek izotóp arányai, konkrétan a szén-12 és szén-13 arány, arra utalnak, hogy ezt a szenet valamilyen ősi élő folyamat már egyszer feldolgozta. Ez a kis életszagú szénzárvány akár 4,1 milliárd éves is lehet. Azaz korábbi, mint az eddig ismert legősibb fosszíliák. És ha tényleg így van, az azt jelenteni, hogy az élet kétszer is elindult a bolygónkon. Először a Föld legelső szilárd kérkének kialakulása után, majd újra, miután azt elpusztította egy aszteroidezés. Ez pedig azt sugallja, hogy az élet nem csak lehetséges, hanem kifejezetten gyorsan is képes kialakulni, ha adottak a feltételek. És ha ilyen könnyen indul, vajon nem túl merész dolog azt hinni, hogy a civilizáció is csak most jutott el ide? Ez a gondolat repít el bennünket a Silur-hipotézis világába. Nem az a kérdés, hogy volt-e egy előző ipari civilizáció, hanem az, hogy ha volt, tudnánk-e róla. Megmaradna-e bármi belőle? A válaszhoz előbb a geológia mélyére kell ásnunk, szó szerint. Miért nem látunk nyomokat, ha léteztek? A geológiai múlt szűrői és a Föld öntisztulása. Tegyük fel, hogy volt előttünk egy technológiai civilizáció. Nem feltétlenül emberszerű, lehetett akár egy intelligens tengeri faj, vagy valami teljesen más, amit most elképzelni sem tudunk. Felépített városokat,
bányászott, gyárakat működtetett, netán űreszközöket indított. Akkor hol vannak a nyomaik? Az első válasz meglepően egyszerű. Eltűntek, mert a Föld eltünteti a múltat. És nem trükkből, nem összeesküvésből, hanem egyszerű geológiai mechanizmusok révén. A mi jelenlegi civilizációnk például nagyjából 10 000 éves, az ipari forradalom pedig csupán 300 éve robbant be. Az idő mértékegységeinek szintjén ez szinte semmi. Egy geológus számára mi egy szemvillanás vagyunk a sziklák között. Ha ránézel egy üledékes kőzetrétegre, amely több százmillió éves, és próbálod benne megtalálni az ember jelenlétét, akkor az egész emberi korszak alig néhány milliméter vékony rétegként jelenik meg. Igen, ennyire törékeny és vékony a mi nyomunk. Vegyünk egy konkrét példát. A mi nagyvárosaink, azok a gigászi építmények, amelyeket örökkévalónak hiszünk, mindössze néhány ezer év alatt porrá omlanak. A természet először szétveri őket az időjárással, a növények visszahódítják, a víz elmossa, a föld betemeti. Aztán jön a geológia, a tektonikus mozgások, a földkéreg vándorlása. Amit ma New Yorknak hívunk, az pár 10 millió év múlva talán egy hegység belsejébe gyűrődik. Vagy épp a csendes óceán mélyének üledékében végzi. És ne feledjük, a föld kérge újrahasznosul. A kontinensek nem állnak meg, hanem csúsznak, ütköznek, és egyes szakaszaik időről időre alábuknak az óceánok mélyébe. A szilárd kéreg ezekben a zónákban leolvad, és új krőzetként kerül vissza a felszínre, már nyomtalanul. Egy teljes kontinensnyi civilizáció, ha rossz helyen keletkezik, pár százmillió év alatt geológiailag elfelejtődik. És hogy mennyire kicsi az esélye annak, hogy pont rábukkanunk egy ilyen letűnt kultúra maradványaira. Nos, a Föld teljes felszínének kevesebb mint 1/1000-ét ismerjük első kézből, vagyis fúrtuk meg, vagy vizsgáltuk részletesen. A modern urbanizáció ma is csak a bolygó kevesebb mint 1%-át fedi. Tehát ha lett volna egy előző civilizáció, amely mondjuk csak egy szigetvilágra, vagy egy kontinensre terjed ki, akkor ma szinte biztos, hogy nem bukkannánk rá a nyomaikra. De mi a helyzet a fosszíliákkal? Hiszen találtunk dinoszauruszokat. Persze, de itt is aránytévesztésbe esünk. A dinoszauruszok mintegy 170 millió éven át uralták a bolygót. Mégis csupán néhány ezer jól megőrződött csontvázuk van. A fosszilizáció extrém ritka esemény, és még ritkább, ha emberi vagy civilizációs maradványokról van szó. A mi 10 000 évünk ehhez képest nem is mérhető. Gondolj bele, még a saját korszakunkból is alig találunk meg egy-egy emberi testet pár ezer évre visszamenőleg. Mit várnánk akkor 10 millió év távlatában? És még egy csavar, egy rövid életű civilizáció, amely pár száz év alatt épült fel és omlott össze, túl rövid ideig élt ahhoz, hogy jelentős réteget hagyjon a geológiai emlékezetben. De egy hosszú életű, fenntartható társadalom, amelyik vigyáz a környezetére, nem szennyez, nem hagy eldobható műanyagot, nem robbant nukleáris bombákat, az szinte semmit sem hagyna maga után. Két véglet ugyanaz a következmény, szinte láthatatlan marad a jövő számára. Ezért nem olyan őrült kérdés, mint elsőre tűnik, ha volt előttünk civilizáció, miért nem látjuk a nyomait? Mert a Föld elfeledtet mindent, ha elég időt kap rá. A mi korunk lenyomata az antropocén réteg. Ha a jövő paleontológusai és geológusai egyszer feltúrják a bolygót, és megkérdezik, itt járt valaha értelmes civilizáció, akkor nem az Eiffel-tornyot fogják keresni, nem a szabadságszobrot, és nem a TikTok adatközpontokat, hanem iszapot. Bizony, mert ha van valami, amit a Föld hosszú távon megőriz, az nem a műemlék, hanem a réteg. Az, ami leülepszik az óceán fenekére, amit befedez uszap, betemet a tenger, beágyaz a kőzet. Ez az, amit üledékes rétegnek,
Kivunk. Ez a bolygó naplója. Csak épp sűrűn átírt, nehezen olvasható napló. A mai emberiség hatását a geológusok már most külön korszakba sorolják. Antropocén, vagyis ember által meghatározott kor. Még nem hivatalos, de nem sokára az lesz, mert a mi jelenlétünk már nem csak a városképeken látszik, hanem a föld szövetein is. De mit hagyunk pontosan hátra? Először is ott vannak a szennyezések. Nem szép dolog, de kétségtelenül maradandó. A levegőbe engedett több 100 milliárd tonna szén-dioxid, azon belül is a szén-12 izotóp növekedése már beépült az óceánokba, a talajba, és most már az üledékekbe is. Aki millió évekkel később megnézi ezeket a rétegeket, világosan láthat majd egy pontot, ahol hirtelen megugrik a könnyű szén aránya. Ez lesz. Itt járt az ipari civilizáció. Aztán ott vannak a mesterséges vegyületek, fluorozott szénhidrogének, műanyagok, nehézfémek, ritka földfémek. Ezek olyan kémiai jelek, amiket a természet magától nem gyárt le ilyen formában. Ha valaki egy üledékrétegben perfluoroktánsavat talál, biztos lehet benne, hogy ott emberek jártak. Ezek a molekulák ugyanis mesterségesek, és túlélnek mindent, még minket is. És mi van a műanyaggal? Nos, a mai világban annyi műanyagot gyártunk, hogy már az óceán legmélyebb árkaiban is találtak belőle. Ezek a darabkák bekerülnek az üledékekbe, és egyfajta új kőzettípust alkotnak, plasztiglit, vagyis műanyagkőzet. Ez nem vicc. A mi korunkból ez is marad majd. Színes, eltorzult, leülepedett zacskódarabokból formálódott furcsa réteg. De a legszebb geológiai kézírásunk a radioaktív izotópok. Az atombombák tesztjei, különösen az 1940-es évektől az 1970-es évekig olyan globális hatásúak voltak, hogy a Föld minden szegletében megjelentek a cézium-3,4 és stroncium-90 izotópok. Ezek évmilliókig velünk maradnak, mint egy új lenyomat. Nincs természetes magyarázatuk, csak mi. És akkor ott van a klímaváltozás. Az általunk felszabadított szén-dioxid felmelegíti az óceánokat, megváltoztatja az oldott oxigén szintjét, savasabbá teszi a vizeket. Mindez kémiai és biológiai lenyomatként ott marad az üledékekben. Bizonyos fajok eltűnnek, mások felszaporodnak. A rétegek anyaga, összetétele és mikroélet maradványai mind arról tanúskodnak majd, hogy valami nagyon furcsa történt itt, pár milliméterrel ezelőtt. A legfurcsább az egészben mégis az, hogy ez az egész korszak, amit mi a legfontosabbnak élünk meg, alig tár centi vastag lesz a földtörténeti naplóban. Az ipari korszak, amit mi történelemként tanulunk, talán 1 milliméternyi rétegben képviselteti majd magát. Egy új hegynyi por a bolygó hátán. Ez leszünk mi. És ha most megkérdezed, hogy ez alapján egy másik régi civilizáció nyomai felismerhetők lennének-e, a válasz: hát nem egyszerű. Csak akkor, ha épp jó helyen keresnénk, és ha tudnánk, mit nézünk. De pontosan ez az, amit a Silur-hipotézis célul tűzött ki. Megtanítani bennünket arra, hogyan olvassuk a saját múltunkat, és esetleg másokét is. A Silur-hipotézis komoly tudósok egy science fiction kérdés mögött. Na most őszintén, ha valaki azt mondja, hogy létezhetett egy ipari civilizáció évmilliókkal ezelőtt, a legtöbben reflexből kiröhögik, és joggal. Mert hát tényleg, mi ez? Ha nem egy dinoszauruszok által működtetett gőzgép, meg a gyík illuminátusok titkos világuralmi terve. És pont ezért volt meglepő, amikor egy nap a NASA egyik vezető klímakutatója, Gavin Schmidt, és egy ismert asztrofizikus, Adam Frank komolyan leült, és feltette a kérdést, mi kellene ahhoz, hogy egy ilyen civilizáció tényleg létezzen, és mi kellene ahhoz, hogy teljesen eltűnjön. Nem azért írták meg a Silur-hipotézisről szóló tanulmányukat, mert elhitték, hogy volt már előttünk civilizáció, hanem azért,
mert ez a gondolat lehetőséget adott egy nagyon precíz tudományos gondolatkísérletre. Mit kell keresnünk, ha valaha ilyet szeretnénk felismerni? Milyen lenyomatokat hagy egy ipari társadalom a bolygó testében? Melyek azok a nyomok, amelyek megkülönböztethetők a természetes jelenségektől? És most figyelj, a hipotézis neve Silur, egy Doctor Who epizódra utal. Ebben a brit kultsorozatban szerepeltek ősi, intelligens hüllők, akik még az ember előtt uralták a földet. De Schmidt és Frank nem viccből választották ezt a nevet. Tudták, hogy ez a téma a popkultúra és a spekuláció határán táncol, de épp ezért akarták komoly mederbe terelni. Mert ha csak legyintünk rá, akkor örökre vakok maradunk azokra a lehetőségekre, amelyeket nem is gondoltunk végig. A kutatás nem arról szólt, hogy bebizonyítsák, volt már egy civilizáció, hanem arról, hogy felépítsenek egy ellenőrizhető kérdéssort. És ezek a kérdések kőkemény tudományos igényességgel születtek. Milyen kémiai változásokat hagy hátra egy ipari társadalom? Milyen izotóparány eltolódásokat? Milyen üledékréteg felépítést, mikroműanyagokat, furcsa molekulákat? Mi utalhat arra, hogy nem csak vulkánkitörés vagy meteorbecsapódás történt, hanem valami intelligens, szervezett tevékenység, és talán a legfontosabb kérdésük, létezik-e olyan réteg a földtörténetben, amely hasonlít a mostani antropocénhez, de nem tudjuk pontosan, mitől olyan, amilyen. Az ilyen kérdések miatt lett a Silur hipotézis sokkal több egy elvont játéknál, mert lehet, hogy végül nem találunk semmit, de közben jobban megértjük saját hatásunkat is. Ha tudjuk, mi alapján lehetne felismerni egy idegen civilizáció nyomait, akkor azt is jobban látjuk, mi marad majd utánunk. És talán még azt is átgondoljuk, hogyan hagyjuk hátra a világot. Van ebben valami költői igaz? Egy olyan gondolatkísérlet, ami egyszerre tágítja a képzeletet és szorít össze a felismerés. Mi sem leszünk örökké, de talán nyomot hagyunk. És ha már erről beszélünk, lehet, hogy más is hagyott nyomot, csak még nem tudjuk, hová nézzünk. Mire hasonlítanak a régi geológiai zavarok? A hipertermák és oxigénhiányos események rendben. Most már tudjuk, hogy ha volt ipari civilizáció a múltban, az elég jól el tudott volna bújni a geológiai időrétegek sűrű szőnyegébe. De van egy fontos nyomozási irány. Ha mi nyomokat hagyunk, akkor kereshetünk más hasonló nyomokat is a múltban. És itt jönnek a képbe azok a földtörténeti időszakok, amikor a bolygó viselkedése, nos finoman szólva is furcsa lett. Az egyik ilyen jelenségcsoport a hipertermák. Ez egy fancy név a bolygószintű hőhullámokra. Nem arról van szó, hogy egy kicsit meleg lett a nyár. Ezek olyan időszakok, amikor az egész Föld átlaghőmérséklete több fokkal megemelkedett, ráadásul nagyon gyorsan, geológiai értelemben nézve. A legismertebb ilyen esemény a paleocén-eocén termikus maximum, nagyjából 56 millió évvel ezelőttről. Ekkor a bolygó hirtelen annyira felmelegedett, hogy a sarkokon pálmafák nőttek, a tengerek elsavanyodtak, a fajok pedig vagy alkalmazkodtak, vagy kipusztultak. De ami igazán megdöbbentő, a szénizotópos arányok ugyanekkor furcsán eltolódtak. Nagy mennyiségű könnyebb szén, tehát szén-12 került a légkörbe. Pont úgy, mint most. Ez az az izotóparány, ami a fosszilis üzemanyagok égetésekor jellemző. Vajon véletlen lenne az egybeesés? És ez még nem minden. A hőmérséklet emelkedés itt is évezredeken belül történt. Nem millió éveken át. Ez szokatlanul gyors. Nem annyira gyors, mint ami évszázadok alatt kibontakozó klímaválságunk, de már elég gyors ahhoz, hogy elgondolkodjunk, valami mesterséges okozhatta. A másik gyanús geológiai eseménycsoport az úgynevezett óceáni oxigénhiányos események. Angolul Oceanic Anoxic Events, vagyis OEE. Ezek során a tengerek mélye gyakorlatilag megfullag, elfogy belőlük az oxigén, a vízi élet pedig kipusztul. Ismerős, nem? Ilyen eseményeket leginkább a Kréta és Jura időszakból ismerünk.
vagyis több mint 100 millió évvel ezelőttről. Itt is jellemző volt a szénizotópos arányok eltolódása, a CO2 emelkedése, a melegedés, a savasodás és a tömeges fajpusztulás. És ami a legfélelmetesebb, ezek a rétegek nagyon hasonlítanak ahhoz, amit most mi írunk bele a Föld naplójába. Persze lehet azt mondani, jogosan, hogy mindezt természetes folyamatok is okozhatják. Például hatalmas vulkánkitörések, kontinentális mozgások, tűzhányok alatti metángáz felszabadulások, naptevékenység változások, de akkor is ott lebeg a kérdés, mi van, ha valamelyik ilyen eseményt nem természet okozta, hanem valaki, aki előbb volt itt, mint mi? Mi van, ha egy korábbi ipari civilizáció is belerohant a saját klímakatasztrófájába, és ezek a nyomok az ő végzetük maradványai? A Silur-hipotézis itt nem állít, csak kérdez, de ezek a kérdések rámutatnak egy izgalmas lehetőségre. A földtörténet rejtélyes rétegei között talán ott rejtőzik egy rég letűnt civilizáció keserű leckéje. És ha így van, az a minimum, hogy figyelmesen olvassuk el, mielőtt mi is oda kerülünk melléjük a következő sorba. Lehet, hogy valaki más már végigcsinálta? Mit árulhat el a szénizotópos arány, a mikroműanyag és a furcsa vegyületek? Most képzelj el egy régészt a távoli jövőből, földön kívüli, vagy csak egy földi tudós egy új korszakból. Fúr egy mély lyukat az óceánfenékbe, mikroszkóp alá teszi az üledékrétegeket, és hirtelen megakad a szeme valamin. Egy szokatlan arány a szénizotópok között, egy furcsa műanyagszerű szemcse, egy molekula, amit a természet magától soha nem gyárt le, valami oda nem illő. Ez az a pillanat, amit a Silur-hipotézis keres, mert bármennyire is bizonytalan, bármennyire is képlékeny az idő, vannak dolgok, amiket nehéz másként megmagyarázni, mint valaki mesterségesen hozta létre őket. Vegyük például a szénizotópos arányokat. A természetes folyamatok során a szén-12 és szén-13 aránya viszonylag stabil, de az élőlények, különösen a növények a könnyebb szén-12-t kedvelik. Amikor tehát fosszilis tüzelőanyagot égetünk, ez az arány megváltozik. Több lesz a könnyű szén. Ez pontosan az, amit most csinálunk, és amit az ipari forradalom óta nyomként hagyunk a légkörben, az óceánokban, végül pedig az üledékekben. Ha egy másik civilizáció is égetett valamit, mondjuk fosszilis alapú tüzelőanyagot, ugyanilyen izotóp arányváltozást hagyott volna maga után. Aztán ott vannak a szintetikus vegyületek. Mi már most is rengeteg olyan anyagot bocsátunk ki, amit a természet soha nem állít elő. Gondolj csak a perfluorozott szénhidrogénekre. Igen, az a cucc a teflonban, vagy a PCB-kre, ipari kenőanyagok, szigetelő folyadékok. Ezek a molekulák évmilliókig stabilak, nem bomlanak le, nem tűnnek el. Ha van, aki más is használt ilyeneket, akkor a nyomaik ott lehetnek egy régi rétegben. És ne feledjük a műanyagokat sem. Még a mikroműanyagok is belekeverednek az üledékbe, ahol idővel tűzetté alakulhatnak. Ez az úgynevezett plasztiglit, egy újfajta emberi eredetű kőzet. Ha egy régi civilizáció is gyártott valami hasonlót, a nyoma elméletileg ott lehet a kőzetek között. Csak nem tudjuk, mire nézünk rá. De talán a legbizarrabb jel egy másik civilizáció létezésére, a molekuláris tükrözés. Az élővilágban az aminosavak és cukrok aszimmetrikusak, vagyis vagy balos, vagy jobbos formában jelennek meg. Az élet úgy tűnik csak az egyiket használja. Ez a természet ízlése. Ám az emberi ipar nem törődik ezzel. Ha gyártunk egy vegyületet, az mindkét formában előfordul. Tehát ha egy régi üledékben szimmetrikus molekulákat találunk, az lehetne egy mesterséges szintézis nyoma. Ez már kicsit kemény dió, de elméletileg megfigyelhető. És akkor még ott vannak a radioaktív izotópok, mint az urán-237 vagy a plutónium-99. Ezek nemigen jönnek létre természetes körülmények között. Kivéve mondjuk egy szupernóva robbanás,
vagy egy atombomba révén. Ha a jövőben valaki talál egy ilyen réteget a múltból, érdemes lesz feltenni a kérdést: mi robbant itt? Egy valamit azonban nehéz elfelejteni. Ezek a nyomok nem egyértelműek. Minden egyes jelenségre van természetes magyarázat is. A szélizotópos eltolódás lehet vulkánkitörés. A műanyaghoz hasonló vegyület lehet egy organikus ásvány. A radioaktív izotópok jöhetnek kozmikus sugárzásból. Ezért fontos a mintázat. Nem elég egy jel, sok egymással összefüggő. Gyanús nyomot kell találni, akkor talán valami elkezd kirajzolódni. Egy történet, egy múlt, amit elfeledtünk, és talán valakik, akiket már nem is keresünk, pedig ott lehetnek, közvetlenül alattunk. A természetes jelenségek csapdája, mindent utánozhat a vulkán, a meteor vagy a szupernóva. Tudod, mi az egyik legnagyobb baj a múlt nyomainak értelmezésével? Hogy a természet olyan ügyes hamisító, hogy Sherlock Holmes is belezavarodna. Tegyük fel, találsz egy földtörténeti réteget, ahol hirtelen megnőtt a szén-dioxid mennyisége, elsavasodtak az óceánok, rengeteg élőlény kihalt, és furcsa, iparinak tűnő vegyületek jelentek meg az üledékben. Ez pont úgy hangzik, mint amit mi hagyunk magunk után. Igaz? De várj csak, az ilyen jeleket vulkanikus aktivitás is képes előidézni. Amikor a föld mélyéből feltörő magma szénben gazdag kőzeteket éget fel, az pontosan olyan izotóp arányokat szabadít fel, mint amit a szénbányászat tesz. A hő, a gáz, a kén, a por, ezek mind úgy viselkednek, mint egy ősi ipari katasztrófa, pedig senki sem csinálta. A föld magától robbantotta ki. De nézzük csak a meteoritokat. Egy igazán nagy becsapódás, mint amilyen az, amely kiirtotta a dinoszauruszokat, globális tüzet okozhat. A fák elégnek, a por beborítja az eget, a hőmérséklet hirtelen megugrik, majd bezuhan, a fajok sorban kihalnak. Ráadásul az ilyen becsapódások nehéz fémeket is hozhatnak magukkal. Épp olyasmiket, amiket mi ipari célra bányászunk. És a szupernóva robbanásokról hallottál, ha egy közeli csillag felrobban, radioaktív izotópok hullanak a bolygóra. Ezek olyan ritka elemeket hagynak hátra, mint a vas-60 vagy a plutónium-244. Akár 100 millió év múlva is kimutathatók. De ezek is természetes eredetűek, még ha első pillantásra mesterségesnek tűnnek is. És ne feledkezzünk meg a földtani ciklusokról sem. Ott vannak például a Milankovitch ciklusok, amelyek szabályos időközönként változtatják meg a föld pályáját, dőlésszögét és precesszióját. Ez pedig éghajlatváltozást okoz, új jégkorszakokat, hirtelen felmelegedéseket. Vagyis ha a klíma ingadozik, az nem feltétlenül az intelligencia jele. Lehet egyszerűen egy bolygódinamika. A természet képes hamisítani klímaváltozást, izotópelcsúszást, fajkihalást, radioaktív réteget, kémiai anomáliákat, mikroszemcséket. Ezért van az, hogy még a legfurcsább rétegnél is előbb keressük meg a vulkánt, a meteoritot vagy a mélytengeri oxigénvesztést, mint hogy azt mondjuk, itt valaki gyárat üzemeltetett. De ez nem jelenti azt, hogy le kellene mondani a keresésről, épp ellenkezőleg. A természet utánzásai miatt nagyon pontosan kell tudnunk, mire figyeljünk. Hogyan különböztetjük meg a valami élt és gondolkodott típusú nyomokat a közöttek csinálták típusú nyomoktól. Ehhez pedig egy dolog kell, összefüggések. Ha egyszerre látunk furcsa kémiai nyomokat, iparihoz hasonló vegyületeket, izotópelcsúszást, gyors klímaváltozást és például szimmetrikus molekulákat vagy mikroanyagokat, akkor ott már érdemes nagyon közelről vizsgálódni. Egyetlen jel nem elég, de ha sok különböző nyom ugyanarra a történetre kezd mutatni, akkor talán, csak talán valaki már járt itt előttünk. Miért fontos ez a keresés, ha valószínűleg nem találunk semmit? Jogos kérdés, sőt, szinte elkerülhetetlen, ha még a tudósok sem hisznek benne igazán.
ha minden nyomra van természetes magyarázat, ha a Föld úgy is elnyeli a múltat, akkor mégis mi értelme ennek az egész kutatásnak? A válasz egyszerre tudományos, filozófiai és nagyon is emberi. Először is ez nem csak a múlt felfedezéséről szól, hanem a jelen megértéséről is. A Silur-hipotézis vizsgálata során a kutatók kénytelenek voltak újraértelmezni saját civilizációnk földtani lábnyomát. Milyen nyomokat hagyunk? Mi az, ami megmarad? Mi az, ami eltűnik? Ez a fajta kérdezés nem csak az ősi civilizációk utáni nyomozás miatt fontos, hanem azért is, hogy megértsük, mi most épp mit csinálunk a bolygónkkal. Ez a gondolatkísérlet olyan, mint egy tükör. Ha azt kérdezzük, mi marad meg belőlünk 100 000 év múlva, közben rádöbbenünk, hogy mennyi mindent pazarlunk el ma, amit holnap már nem lehet visszahozni. A műanyagok, a radioaktív nyomok, a klímaváltozás, ezek a dolgok nem csak a természetet formálják át, hanem örök emlékművekké válnak. Talán nem is a mi választásunk szerint. Másrészt az, hogy valószínűleg nem találunk semmit, nem jelenti azt, hogy nem érdemes keresni. A tudomány alapelve az, hogy a kérdések önmagukban is értékesek. A Silur-hipotézis nem azért fontos, mert feltételezi a múltbeli civilizációkat, hanem mert kijelöli, hogyan lehetne észrevenni őket, ha léteztek volna. Ez a különbség a szóbeszéd és a tudomány között. Ez a hipotézis megtanít minket nem csak gondolkodni, hanem jól gondolkodni. Megkülönböztetni a spekulációt a megfigyeléstől. Elválasztani a vágyainkat attól, amit valóban látunk. A tudomány nem mindig azért kérdez, mert választ vár. Néha azért, mert a kérdés maga tágítja az értelmünket. És végül, de talán a legfontosabb, ez a keresés egy kis alázatra tanít. Mi, emberek, szeretjük azt hinni, hogy mi vagyunk a csúcs, a végállomás. Hogy mi vagyunk a teremtés koronája, az egyetlen civilizáció, amely valaha létezett ezen a bolygón. De ha elfogadjuk, hogy a Földnek több milliárd évnyi történelme van, akkor beláthatjuk. Mi vagyunk a legfrissebb bejegyzés egy nagyon régi naplóban. És ki tudja, lehet, hogy előttünk is voltak lapok. Csak a tinta már elhalványult, a lapok meg elszakadtak. A Silur-hipotézis tehát nem bizonyít semmit, de emlékeztet valamire, amit hajlamosak vagyunk elfelejteni. Hogy nem csak a jelenünk fontos, hanem az is, hogy mit hagyunk hátra, és hogy milyen történeteket írtak előttünk, amiket talán még nem is olvastunk el. És ha mégis megtaláljuk őket, egy régi civilizáció felfedezésének emberiségformáló ereje. Álljunk meg egy pillanatra, és képzeljük el, tényleg képzeld el, egy tudós koport mély fúrásokat végez valahol az óceán fenekén. Egy nap különös rétegre bukkannak, izotóparányok, amik nem illenek a természetes mintákba. Mesterséges molekulák, amik nem jöhettek létre spontán. Mikroszkopikus részecskék, amik egy ipari folyamat termékei. Aztán egy nap egy fosszília. Nem dinoszaurusz, nem ember, valami más, egy ismeretlen, régi, technológiai fajnyoma, és innentől minden megváltozik. Miért? Mert ez nem csak egy régészeti szenzáció lenne, ez világnézeti földrengés. Ha egyszer bebizonyosodna, hogy nem mi vagyunk az elsők, akkor a történelem, amit eddig tanítottunk, újraíródna. A mitológia, a tudomány, az önkép, az egész emberi különlegességbe vetett hit alapjaiban rengülne meg. Már nem mi lennénk az emberiség, csak egyik példája egy bolygón időről időre felvillanó intelligenciának. És persze jönnének a kérdések. Mi történt velük? Miért tűntek el? Elpusztította őket a saját technológiájuk. Meghaladták a Föld lehetőségeit, és eltűntek az űrben, vagy egyszerűen csak ugyanabba a zsákutcába rohantak, ahová mi is tartunk. Az ilyen felfedezésnek nem csak tudományos, hanem erkölcsi súlya is lenne. Talán egy utolsó figyelmeztetés, egy néma üzenet a múltból.
Mi is eljutottunk idáig, aztán elfeledtetett minden. És ha belegondolunk, már most is írjuk a saját üzenetünket a jövőnek. A radioaktív izotópokkal, a mikroműanyagokkal, a szénizotópos arányokkal, a folykihalással, az üledék rétegekbe kódolt kiáltásunkkal, hogy itt voltunk, és megbolygattuk a világot. Talán valaki egyszer elolvassa, talán már mi is elolvashatnánk valaki más nyomait. Ezért fontos ez a keresés. Nem azért, mert dinószabású gépészmérnököket akarunk találni, hanem mert meg akarjuk érteni, hogyan illeszkedünk a Föld hosszú történetébe, és mert talán, ha rájövünk, hogy már valaki előttünk is próbálkozott és elbukott, akkor végre komolyan vesszük saját jövőnket. Ez lenne a legnagyobb tanulság. Nem az, hogy nem vagyunk egyediek, hanem az, hogy még van időnk nem ugyanazt a hibát elkövetni. Mert ha valaki már végigjárta ezt az utat, a kérdés nem az, hogy mi vagyunk-e az elsők, hanem az, hogy nem leszünk-e az utolsók. Köszönöm, hogy végighallgattad ezt a különleges utazást a földtörténet mélyére, és azon túl az emberiség önképéig. Nem minden nap gondolkodunk el azon, hogy vajon tényleg mi vagyunk-e az elsők, és mit árul el rólunk az a néhány milliméternyi réteg, amit most írunk a bolygó naplójába. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy akár egy elméleted, írd meg a kommentek között, beszélgessünk róla, mert ez a téma nem csak a múltba, hanem nagyon is a jelenbe és a jövőbe vezet. Ha szeretnél még több ilyen elgondolkodtató, de közérthető tudományos tartalmat, csatlakozhatsz a csatorna támogatóihoz is. Ezzel segíted, hogy még több izgalmas kérdésről beszélhessünk együtt. Ne felejts el feliratkozni, megnyomni azt a kis harangikont, így biztosan nem maradsz le a következő videóról. És ha érdekelnek hasonló témák, nézz körül a csatornán. Van itt szó fekete lyukakról, kvantumidőről, sőt még a téridő emlékező képességéről is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.